Tehát ha mi nem hiszünk a termékbe, akkor ki higgyen. Tehát rendkívül fontos, hogy a termékünkben, a cégünkben, a kollégáinkban higgyünk, legyen önbizalmunk, merjük felvállalni a cégünket, a termékünket, legyünk rá büszkék, és tartsunk ki mellette mindörökre. Tehát nincs visszaút, nincs B-terv, ez a termék van, és mi ezért a termékért élünk. Ez a termék része. Az időgazdálkodás pedig arról szól, hogy legyen erre időnk. Tehát, hogyha a napi ügyek, a lényegtelen ügyek elrabolják az időnket, akkor nem tudunk igazán büszkék lenni a termékünkre, hiszen a napi ügyek, a piszlicsári, egyéb apró dolgok elviszik az időnket, és akkor, mikor a termékről van szó, akkor már idegesek vagyunk, kapkodunk, a fejünkbe 100 gondolat jár. Ha viszont az időgazdálkodást jól használjuk, és lecsökkentjük az apró ügyeket fordított időt, akkor van időnk büszkének lenni a termékre. Egy olyan fajta hiánypótló lehetőséget kaptunk mi az ölünkbe és a karunkba, amely segítségével szerintem sokunk olyan lényeglátást és lehetőséget is magáinak tudhat, amellyel közvetlenebb és produktívabb vállalkozást tudnak működtetni. Az én vállalkozásomat abban tudja ez a mai nap segíteni, hogy kapcsolatokat tudok építeni. Kapcsolódni tudok másokhoz, akár egyénekhez, akár vállalkozókhoz, és remélem, hogy ezek a kapcsolódások később majd gyümölcsöző kapcsolatokká válnak. Az egész vállalkozásfejlesztési program arról szól, hogy a vármegyénk elmaradott térségeiben tevékenykedő vállalkozókat segítsük. Ezt legtöbbször úgy tudjuk megtenni, hogyha tudást adunk nekik, és erre egy nagyon jó lehetőség az, hogy a Coachár Akadémiát elhívtuk ide. Ugye a Coachár Akadémia, aki konkrétan vállalkozásfejlesztéssel foglalkozik, és a vállalkozói problémáknak kezelésére tanítja meg a vállalkozókat. Éppen ezért az egész első ciklusnak, ez az első vállalkozásfejlesztési ciklusnak az egyik legfontosabb mérföldköve, én azt gondolom. Nem csak, hogy ingyen kínáljuk a vállalkozásoknak, hanem el is hozzuk nekik ide helybe. Ezért is nagyon hálásak vagyunk, hogy vállalják ezeket az előadásokat, és itt tulajdonképpen nem csak pénzt takarítunk meg a vállalkozásoknak, hanem időt is.